Amiről ma beszélni fogok, az nem egy olyan, ami csak egy vagy két embert érint, mindazok, akik párkapcsolatban vannak, mindazok, akik közösségben vannak, mindazok, akik házasságban vannak, mindenkit fog ez érdekelni. Először is a házasság egy vérszerződés, Isten terve szerint egy vérszövetség, és úgy is mondhatnám, ha Isten szerint tesszük, az asszony szűz, akkor valóban vérrel pecsételtetik meg. Isten komoly szövetségnek tartsa a házasság szövetségét. Olyannyira, hogy nem arra tervezte, hogy felbontsák, vagyis úgy belemenni egy házasságba, hogyha az nem sikerül, elválunk, az nem valami jó dolog. Természetesen megengedett a válás abban az esetben, ha lehetetlen együtt élni, vagyis ha tetlegességre kerül a sor. Isten megengedő akaratában elválhat. A válás a világban elfogadott dolog, ahogy mondtam, ha nem sikerül, elválnak, hisz lehet, hogy elváltak a szüleink, a testvéreink, semmi gond. Ez eddig igaz, amíg nem tartozunk Istenhez. Amikor Isten gyermekévé válunk, új szívet kapunk, új teremtményé válunk, és akkor tudjuk, hogy valami nincs rendben. A válás a világnak egy kiferdült valósága, és a mai fiatalok pedig abszolút nem is kell, hogy elváljanak, mert összesen házasodnak. Abszolút nem tartom jónak. Tudnélik, nem tudja Isten ezt megáldani. A paráznaság bűne van benne, tudnélik. Isten megbocsájt, az 1 János 1.9 működik mindenkinek, de nincs rajta áldás. Amikor házasságot kötünk valakivel, Isten elvárja, hogy komolyan vegyük, és azt akár egy vérszövetségként gondozzuk. A világ könnyedén játszik a házassággal, és sokan, ha házasságot is kötnek, fél év múlva elválnak. De amikor egy házasság már meg sem köttetik, ez a fiatalok nagy részénél van. Nincs felelősség. Ott hagyják egymást akár gyerekkel, vagy gyerek nélkül. Nagyon sok ilyen meggondolatlan. Nincs benne felelősség. Én ebben látom a kárát, hogy nincs egy odakötelezettség, nincs egy odaszánás. Ma vele, holnap avval. Nem egy olyan életre nevelő, ami építeni az embereket. Hisz a fiatalok, akik talán így élnek, és ha velük történik meg, jelen esetben, akkor ők nekik is az fáj. Lehet, hogy úgy gondolja, hogy ma veled, holnap velem, de amikor vele történik ez meg, akkor bizony neki is ez fájdalmat okoz. Emberek vagyunk, és persze nem lehet senkit kitulajdonítani, de egymástól egy házasságba elvárjuk, egy kapcsolatban elvárjuk, hogy egymáshoz hűségesek és feltétlen szeretettel szolgáljunk egymásnak. És egy házasságban másik fél azt mondja az ige, hogy 1 000, 2 000, 10 000 futamit meg. Tehát nekem, az én társam egy 9 000-szeres áldás. Jelen esetben. Az én férjem nekem egy 9 000-szeres áldás, mert 2 000-szer tudunk megfutamítani. De hogyan bízna meg bennem a társ, ha holnap X-re, holnap után Y-ra, azután meg amerre meg amarra kacsingatnák én folyton? Hogyan? Hogyan tudnák akkor én megmaradni? Hogyan tudna bennem megbízni? És ugyanúgy fordítva, az illető, ha ő össze-vissza kacsingat, akkor én hogyan tudok megbízni a másikba? A válás soha nincs Istentől. Isten soha nem mondta senkinek, hogy váljon el. Amikor az Isten megteremtette az ember, bejött a világba, a megtévesztés, onnantól kezdve az emberek gonoszszá váltak, mert e világ Istene megrontotta őket. És az emberi kapcsolatokat az a célunk, hogy mi ezt meg tudjuk őrizni tisztán. Tehát a válás soha nincs Istentől, soha nem mondta Isten senkinek, hogy váljon el. Mert nincs az ő tökéletes akaratába. Ha te úgy látod, hogy a házasság, amiben te élsz, lehetetlenné vált, és pokol az életed, és akkor Isten mondtam, megengedő akaratába kerülve, kijöhetsz onnan. Ha a másik fél nem támogat, nem épít, ha nem építitek egymást, ha mondom, tetlegesség, gyűlölködés, az a kapcsolat az nem építő. Ha megkéred Isten segítségét, ki fogsz onnan jönni. A legtöbb házasság olyan volt, hogy az emberek újjásá voltak születve, küszködtek, e világ Istene megtévesztette őket, és legtöbben így kötöttünk házasságot, minnyáján megtettük a tőlünk telhetőt, amit a világban, vagy a szüleinkben, szüleinknél láttuk, vagy a környezetünkben. Tudjuk, hogy a környezetünkben nagyon sokan elváltak, és mondjuk tegyük fel, hogy még mindig abban a házasságban élsz, amikor még nem voltál az Úrban, de most már az Úrban vagy.
Ha mi van a pároddal, vagy elfogadja, vagy visszautasítsa. Pál erről részletesen tanít. Ha elfogadja a párod az urat, akkor minden rendben van, és ő is az úrba kerül, és ketten együtt megkötitek a házasságot az úr előtt. Ez fontos. Az úr megpecsételi a Szent Szellem pecsétjével, ragasztójával, és a házasság ugyanolyan idilli, mint az Éden kertjében volt, hogy Isten tervezte. És a világban élők keresik a boldogságot, azt az idillt, de nem mindig találják meg. Hogy a Biblia azt mondja, hogy a két Szent Szellemmel betöltekezett ember, vagy világ is, ha a házasság nélkül teremtenek bármilyen kapcsolatot, az a paráznaság bűne. Vagyis egyetlen egy megszentelt ágy van, és az a házasságra vonatkozik. Azt mondja a Zsidólevél 13.4, tiszteletre méltó minden tekintetben a házasság, a házas ágy pedig legyen szeplőtelen. A paráznákat ugyanis, és a házasság törőket megítéli Isten. Hát az egy világi maszlag, amikor azt mondják, hogy először 1-2-3 évig együtt élünk, és aztán majd megtudom. Honnan tudjam meg, hogy az nekem való-e? Tehát amikor így elkezdünk élni, akkor azon nincs áldás, mert szárazzá válhat a kapcsolat, és egy idő után tovább mennek. Amikor fiatalok vagytok, és sokszor a kérdés, hogy már elmúltam 25-30 éves, hogyan találom meg a páromat, és ha valaki azzal hív, hogy az első hét után gyere az ágyamba, akkor biztos lesz, hogy az nem az Úrtól van. Ez a világ szerint van, de hát ha ezen az egy területen nem egyeztek meg, akkor képzeld el, hogyan fogtok a továbbiakban. Tehát fontos, hogy egy bibliai alapot lássatok ebbe az ügybe. Ha egy olyan házasságban élsz, amit a világba kötöttél, és te az Úrnál vagy, de a párod nincs az Úrnál, az addig mehet, amíg a párod ki nem lép. Ha akar, elmehet, a Biblia megengedi, mondom, Isten megengedő akaratába kerülhet. Te türelmes voltál, és lehet, hogy pokol volt az életed, eljössz az alkalomra, megver a férjed vagy a feleséged, és ez egy konkrét eset volt, hogy kékre-zöldre vert valakit a férje, és ő engedelmes volt a Bibliának, azt mondta, egyik oldalt megütik, odaadom a másikat, 5 éven át hagyta magát, egy diplomás férj volt, hallani sem akart az Úrról, és az asszony hitben megkérte az üdvösségét, köszönte, 5 év eltelt napi brutalitással, és hát hol a határ? Joga volt ennek az asszonynak, hogy elváljon, hogy kezdjen egy új életet. Igen, joga van rá. És Isten nem akarja, hogy ilyen házasságban éljünk, mert ez pokol. És nem Istentől van, de annyi szabad akaratot adott, hogy a gyermekének, akit szeret, és ki akar jönni abból a szörnyűségből, megteheti. Ilyenkor van jogod, hogy megted. A házasság valójában elhagyjuk, ugye, apánkat, anyánkat, ragaszkodunk feleségünkhöz, férjünkhöz, egy testé leszünk a szeretettel, akit kiválasztottunk magunknak, és ez egy csodálatos összekötő kapocs kell legyen, a szeretet. A szerelem az első megnyilvánulás, és ha valamikor házasságot kötünk valakivel, ott szerelemnek, szeretetnek kell, valami kell, hogy összekössön két embert. Alapvető dolog, hogy boldogok legyünk a házasságunkba, és szükségünk van a másik szívére, hogy otthon tudjon adni a mi szívünknek. A házasságban mindkét partnernek, úgy is mondhatnám, egymás rendelkezésére kell állni, akár a nehézség idején, gondoskodni kell egymásról, és be kell töltsük a házasságban a fontos Istentől eredő célját. Jobban boldogul kettő, mint sem egy, ugye? Hiszen elesnek, az egyik felemeli a társát, ha ketten fekszenek, egymás mellett megmelegszenek. Aki egyedül van, hogyan melegedhetne meg? Ha egyiket megtámadják, ketten ellenállnak, és a hármas kötél nem szakad el egyhamar. Prédikátor 4.9.12. A hármas kötél, ez azt is jelenti a férj szeretete, a feleség szeretete és Istennek szerető jelenléte. Nagyon lényeges és fontos a kedvesség. A házasságban megszokjuk, hogy veszekedések, vádaskodások nélkül is lehet együtt élni, és udvariasnak lenni egymáshoz. A szeretet épít, így is mondhatnám. Ha veszünk egy ragyogó házasságot, egy jó házasságot, amelyre szeretnénk, hogy mindannyian eljussatok, hisz mindenkinek mindenhol van mit kiavítani esetleg, vagy ha nem, hát most akkor azokhoz szólnák, akik szeretnék, hogy jobb legyen a házasságuk, hogy ez egy lépcsőfök, amelyen
fel kell lépjünk mindannyiunknak, ahogy a házasságunk boldog és áldott legyen, hisz ha otthon rendben van minden, a családi tűzhely nem hűl ki, akkor olajozottabban mennek a környezetünkben, a hatások rólunk sokkal jobban fognak kiáradni. Hogyha másképp nem megy, legalább egyikünknek a házasságban be kell tartson valamit, és erre fogok egy-két dologra kitérni. Tehát a lehető legjobb, és ez baráti kapcsolatra is vonatkozik, de most elsősorban házasságokat szeretném megragadni, hisz nagyon sok oldalon be tud lépni az ördög, be tud lépni viszálykodással, be tud lépni az anyagiakkal, a harmadik személlyel. Ha szeretnéd, hogy egy jó házasságod legyen, akkor add meg a magad részéről a legjobbat a házastársadnak. Négy dologra fogok kitérni, ez az egyik az áldás lesz, hogy megáldjuk a másikat, hogy építsük a másikat, hogy megosszuk, és az érintés. Az áldás, talán soha nem gondoltál arra, hogy az áldás egy nagy kegyelem is lehet a házasságodban. Az áldás egy bibliai igazság, Isten parancsolja a keresztényeknek, hogy így reagáljanak a zaklatásra, vagy a provokálásra. Nem minden esetben mondanám azt, hogy minket zaklat a házastársunk, vagy provokál, előfordulhat a legjobb házasságban is. Megtanuljuk azt a pontos reagálási módot, akkor bizony át fog segíteni nehéz perceken, amely bármelyik házasságban is adódhat. Lecsendesíti a kapcsolatok háborgó vizét, és mondhatnám, hogy egy áldásmondás véget vet minden viharnak, ami keletkezhet egy házasságban. A házastársunkat meg kell áldjuk. Hogyan? Első módja, ha jól beszélünk vele. Még akkor is, ha talán ő nem a legkedvesebb velünk. Jó szavakkal válaszolunk. Még akkor is, ha talán keményé, kritikussá és sértővé válik velünk szembe. Ez nem mindig megy könnyen, de a szeretet hosszú tűrő, kegyes, ugye? A szeretet nem sértődik meg, nem fuvalkodik fel. Nagyon sokszor egy házasságban volt egy jó példa, egy házasságban a sértődöttség külön válassza őket. Az Úr Jézus példát adott nekünk, hogy amit követnünk kell. Amikor Jézus szidalmazták, nem viszonozta a szidalmakat, amikor szenvedett, nem fenyegetőzött, rábízta a mennyei atyára, vagyis az ő nyomdokait kell követnünk. És a Szentírás szerint, Biblia szerint így kell élni a férjnek, a feleségnek. A példabeszédek 31-ben leírja a példás asszony dicséretét, a bölcs felesége, ugye a bölcs asszony maga építi a házát, ahogy a példabeszédek 14.6 mondja, és azt is mondja, hogy erő és ékesség a derékasszony dicsérete a 31-es példabeszédek, hogy erő és ékesség az ő ruhája. Hát, ha mikor ékesen beszélünk, akkor azzal nem szídunk, igaz? Most a feleségeknél tartjuk, ugye a feleség dicséretet nyer, mert bölcsen nyissa meg a száját, kedvesen szól nyelvével. Nem mindig szólunk kedvesen a nyelvünkkel. Jakab figyelmeztet arra, hogy a szánkkal egyaránt tudunk áldást és átkot is mondani. Néha kijön keserű is a szánkból. Péter pedig arra hívja fel a figyelmünket, hogyha szeretünk jó napokat látni, akkor tartsuk távol a nyelvünket a gonosz beszéd minden formájától. Vagyis rendelkeznünk kell azzal az erővel, hogy inkább amikor csúnyát szeretnénk szólni, vagy azt, ami nem építi a férjünket, a feleségünket, a partnerünket, a kapcsolatunkat, hogy inkább áld meg a házasságunkat. A házasságodat. Vagyis azzal is áldás jelentesz néha, ha csendbe tudsz maradni. Nagyon nagy áldás tud lenni, amikor nem nyissuk meg a szánkat. És áldást továbbítasz a hasznos cselekedeteddel. Vagyis egyszerűen kedves dolgokat tenni a másik számára. Mondjuk mikor voltál utoljára kedves a pároddal, a barátoddal, a barátnőddel, a férjeddel, a feleségeddel, csak azért, hogy örömet szerez neki, nem kötelességből, nem érdekből, egyszerűen ajándékul és áldásul. És ezt az áldást keresnetek kell a mindennapokban, mindegy, hogy ő hogy viselkedik, meg fog változni. Ezzel áld, azzal, hogy kimutatod a háládat, vagy nagyra értékelésedet, vagy egy kedves szót szólsz. És ugyanígy, bármi gond, rossz lenne, próbáld észrevenni a jó tulajdonságait. Nem mindig könnyű, amikor fel vagyunk ingerlődve. Sokszor a nagy fa közül nem lássuk az erdőt.
És a jó tulajdonság, egy-egy rossz tulajdonság annyira be tudja árnyékolni, annyira fel van nagyítva már, hogy be tudja árnyékolni a társnak a jó tulajdonságait. Próbáld a házastársadat dicsérni. De mikor nincs benne semmi, mondanád, mit dicsérjek én ezen az asszonyon, vagy emberen, vagy társam, vagy barátom? Mit dicsérjek én rajta, amikor nincs benne semmi? Nem is tudom, hogy hogy kerültem hozzá. Hát dehogy nem tudod, hát valamikor csak szeretted, volt valami szép tulajdonsága, valami csak hozzá kötött, az ember nem köt csak úgy házasságot valakivel, az egy komoly odaszánás, vagy kapcsolatot valakivel, valami vonzott hozzá, volt benne valami kedves, volt benne valami jó tulajdonság. Elő kell idézned, elő kell hoznod. Bármi értékelni valót találsz a házastársadban, adj neki hangot. Dicsérd meg a férjedet. És a férj pedig mondja, hogy mennyire szereti a feleségét. Nagyon szeretik hallani a feleségek, hogy őt mennyire szeretik. Mindenki szereti hallani. És a férjek meg nagyon szeretik, ha dicsérik őket. Szükségük is van rá. Néha elaposodnak a házasságok 10-20-30 év után, vagy talán 5 év után is. És áldás továbbíts a másiknak. Hányszor imádkoztál a társadért, és milyen célból, hogy könnyebb legyen? Vagy ezért imádkoztál, hogy kapjon a párod egy jobb lehetőséget. Tehát áldást. Egyszerűen összefoglalva, áldást jelentesz a partnernek, a házasságodnak, a barátodnak, ha kedves, szeretetteljes szavakkal nyilvánulsz meg, és beszélsz. És ha elkezdesz másoknak is róla beszélni, jó. Még akkor is, ha nem így van talán. De azok hitteremtő ereje van a szavaidnak. És ez szerető kedvesség fog áradni, kisugározni, és ez tettekbe fog megnyilvánulni. Tehát azzal, hogy imádkozol érte Istenhez. Jó szavak, kedves tettek, hálás dicséret. És egy közben járó imádság is a partneredért, a házasságodért. És az áldások teljessége csodát fog az életedben. De ne úgy imádkozom, Úristen, mikor fog már megváltozni? Hát már nem bírom elviselni, Uram! Hát ez így nem fog menni, mert akkor abban nincs hit. Uram, szeretem ezt az asszonyt vagy embert. Szeretem. Áldást kérek rá. Változtass meg őt, Uram. A te képedre, a hasonlatosságodra, hogy még jobban tudjam szeretni. Szerettem, Uram, azért mentem, vagy vettem el, mert valami kötött hozzá. Áldott legyen, Uram, ez az ember. A jó tulajdonságait sokszoroz meg, Uram, és nagyíts fel az én szememben is, hogy a jó tulajdonságait lássam meg, és a szívemet pedig tedd, és a szememet, Uram, ez irányban ne lássam a rossz tulajdonságait. Lehet így is imádkozni. Nem számít, hogy hogyan bánik a társunk, lényeg, hogy te áldással reagálj erre. A Biblia világosá teszi előttünk, hogy az Úr megvédés tiszteli a férjet, feleséget, ha a bibliai igazsághoz szabjuk az életünket. Tehát ígéretünk van arra, hogy jó napokat fogunk látni, ha áldást továbbítunk a másik felé. Az Úr megígérte, hogy megvéd és meghallgatja minden imánkat, amikor megáldjuk a partnereinket. Azzal félreállunk az útból, és szabad teret adunk, hogy Isten munkálkodjon az életébe. Aki esetleg ellenségesen reagál, aki talán úgy néz ki, hogy nem szeret minket, aki talán úgy néz ki, hogy nem is fogad el minket. Ha mindez segít egy bajba jutott házasságon, képzeld el, hogy egy jó házasság mennyire gazdagítható, ha két ember elkezdi egymást áldani. A Róma 14:19 azt mondja, hogy építse egyik a másikat. És ez nagyon fontos, ez nem csak a házasságra vonatkozik. Építsük egymást. Nagyon sokszor hajlamosak vagyunk, én jó magam is beleesni, hogy valamit látunk, valamit hallunk, és azt gondoljuk, hogy az a legrosszabb, az ellenünk már megint mit készül ellenünk. Ó, hát emögött is már valami van. Ez már gyanúsható jó hozzánk. Igaz? Már ez is gyanússá válik. Egyik építse a másikat. Azt tanácsolom, hogy viselkedjünk mindannyian építő módon, vagyis növeljük a férjünk önbizalmát, és meg fogjuk látni például, hogy a férj szeretete, odaadása is növekedni fog. Ugyanígy fordítva is. Ugyanúgy a férj is a feleségét szeresse jobban, tisztelje jobban, és szeressünk még jobban egymást, hogy értékesebbek legyünk egymás szemébe. Amikor építésről kezdünk beszélni, ezzel egy megnövekedett szeretetre gondolok. Ezt hogyan tudlak én téged építeni? Hogyan tudom a nyájat építeni? Hogy szeretem.
hogy megtisztelem, hogy megáldom, hogy imádkozok, hogy a jó tulajdonságait látom. Milyen ajándékot is adhatunk mi a partnerünknek, hogy a házasságban fontossággal bír az, hogy egy személyes bátorításban egy béke, harmónia kialakítása legyen ott a családi tűzhely körül, hogy egymást építsük. Építeni meg csak úgy lehet, hogy nem barmozzuk le, nem hülyézzük le egymást, hanem egymást építsük szeretet által, és megpróbáljuk a jó tulajdonságainkat meglátni. Törekedjünk azokra, amik békességre és egymás épülésére való, ahogy a Róma 14:19 mondja. A Róma 15:2 azt mondja, hogy mindegyikünk a fele barátjának kedvezzen, mégpedig annak javára épülésére. Vigasztaljátok azért egymást, és építse egyik a másikat, amiképpen cselekszitek is. 1 Tesszalonika 5:11. Az 1 Korintusz 8:1 pedig egy rész kiragadva belőle, a szeretet pedig épít. Mindannyiunkat épít a szeretet. Higgyétek el, hogy ha valaki olyan durva, és talán közönséges is, és olyan, mint egy kaktusz, mint a kaktusz, vannak ilyen emberek is. A szeretet őt is építi. Mindannyiunkat. Hogyan is építsük a házastársunkat? Röviden az Új Szövetség elmondja az Új Szövetségben, de nem csak a házastársunkat, a kapcsolatainkat. És ez mindenkire vonatkozik. Hogy tudjuk építeni? A férj úgy építi a feleségét, mondtam, hogy dicséri. A feleség szeretettel reagál. És az Efézus 5 parancsolja a férjeknek, hogy táplálják, gondozzák a feleségüket. Ez részben azt is jelenti, hogy hangot ad a dicséretnek, bátorításnak. Szüksége van a feleségnek, hogy a férj bátorítsa. Mert ha azt mondja neki, hogy hát te aztán nem tudsz semmit főzni, meg mennyivel jobban néz ki az a másik nő, meg megnézi jól. Férjek, figyelem, meg kell dicsérni a feleségeteket. Szép vagy, kedves vagy. Hát szüksége van a feleségeknek. Soha ne szégyenüljünk meg a kritikával, különösen társaságban ne szégyenítsenek meg minket. Az nem jó, mert sebezhetők, és védtelenek leszünk ilyenkor. Szükségünk van, hogy egymás jelenlétébe egymást megdicsérjük. Biztos lehetsz abban, hogyha egymást megdicséritek, egymást odafigyeltek, hogy a szeretet soha nem fogja lerombolni azt a kapcsolatot. Ott mindig épülés fog, ragaszkodás fog előjönni. Mindegy, hogy baráti, mindegy, hogy pásztori, mindegy, hogy férj-feleség. Teljesen mindegy, ha egymást építsük, észrevesszük egymás jó tulajdonságait, ott mindig megerősödés fog jönni létre. Ott soha nem kudarc. Tehát ne felejtsd el, hogy nem rombol, hanem épít a szeretet. És a kritika az nem mindig a legjobb ok, egyiknek sem. A legtöbbször elmondjuk a kritikát, amit két embernek nagyon szárazzá fog a viszonya válni, mert bántani fogja a szíveket. Csak arról gondolkodjunk, ami szép, ami kedves, ami dicséretes, és ezt is adjuk a másiknak oda. Tehát próbáld ki, hogy inkább olyan dolgokon gondolkozz, amit vonzónak találsz a házasságba, és vagy a baráti kapcsolatokban. Inkább azon gondolkoz, hogy mi építheti, bátoríthatja, és békességet eredményez az illetőnek. A házasságot Isten úgy tervezte, hogy a férj függjön a felesége helyeslésétől, annak a nagyra értékeléséről, amely felesége kifejez, mindazért, amit a férjétől függ. Ha a férj kritizálja a feleséget, vagy fordítva, ezzel sebeket okozunk egymásnak. És ez nem jó. Mert a sebek be kell, hogy gyógyuljanak, idő kell. A férj és a feleségnek egyaránt igen nagy szüksége van, hogy egymást bátorítsuk figyelmességgel, és ezt építésnek, építések nevezzük. Egymást építsük. Miközben egymást építitek, egy közös otthon is úgy jön létre, hogy az otthonotok is egy szeretett otthonná válik, ahova bárki bemegy, szeretnek az emberek, meg fogják érezni, hogy az otthonotokban béke van. Hisz ha bemegyünk egy lakásra, rögtön tudjuk, hogy volt viszálykodás, veszekedés volt, meg nem értés volt. Tehát több szálon kell, hogy egymáshoz kapcsolódjunk, és osszuk meg egymással azt, ami minket foglalkoztat. Lehet, hogy van, akit abszolút nem érdekel, például a férje vagy a felesége, hogy mit csinál.
De meg kell hallgassuk a másikat, hogy közös nevezőre tudjunk jutni. Egymást meg kell hallgatnunk ebbe vagy abba az ügybe. Ez egy elmélyülés, mert lesz kettőtök között, mert odafigyeltél a partnerodra. A férjnek és a feleségnek egy testé kell válni. És ahogy az apostolok cselekedeteiben a hívők szíve együtt volt, anyagi javakkal közösen gazdálkodtak, egy ilyen közösség kialakul. Két ember, vagy embercsoporton belül, ugye, hogy kialakult az apostolok cselekedeteibe, a szívvel, lélekkel való egység, mennyivel inkább két ember között, akik szeretetet akarnak a házasságba. Meg gondoljunk csak bele, hát szeretetet akartunk mi a házasságba, igaz? Mindenki azért házasodott össze, összekötötte az életét, mert szerette azt az illetőt. Tehát nagyon fontos, hogy egy szerető kapcsolatra van szükségünk. És az nem csak szavakba, nem csak áldásba, tettekben is kifejezhető legyen. Ennek egy módja akár egy érintés. Sokszor nagyobb szükségünk van egy érzelmi kötődésre, néha szükségünk van egy simogatásra, egy gyöngétségre, egy kedves mosolyra. Egy finom érintés talán árulkodik, hogy valakinek sokat jelentünk. Egy érintés képes arra, hogy akár elvegye a félelmeinket, csillapítsa a fájdalmunkat, megvigasztaljon, megajándékozzon minket, és egy áldott biztonságérzetet adjon nekünk a kapcsolatunkba. Sokszor elég ránézni valakire, és elég az a biztonság, amelyet érzünk. Na, valakire, most én a házasságra gondolok, vagy abba a baráti kapcsolatba. Igényünk van erre. Igényünk van ezen a területen. Ez az érintés értékes és gyönyörűséges. És azért bátorítom a házaspárokat, és bátorítom a kapcsokat, a kapcsolatokat, hogy a válasz talán a kultúránkból ered, miközben a nyugati civilizáció erősen szexorientált, hisz ez jön a tévéből is, megfeledkezik, vagy tudatosan nem veszi figyelembe a szextől független akár testi érintést. Egy simogatást, egy kedvességet, és talán egy felszínes kézfogást gondolkodunk. A világban kint a férfiak automatikusan a szexet keresik, amikor egy meghitt közelségre vágynak az emberek valójában. A szakértők azt vallják, akár pszichológusok is, hogy a napjainkban túlfűtött szexualitás egyes társadalmokban tulajdonképpen egy kielégítetlen igény tükröz. Valójában az emberek többsége melegségre és elfogadottságra vágyik. Sokan élnek egymás mellett, úgyhogy eltelnek hónapok és évek. Hogy nem tudják, hogy mi az egy gyengéd kézfogás, nem tudják, hogy mi az egy gyengéd simogatás, vagy egy gyengéd csók. Egy szorosan egymás mellett való élet. Hisz a szex nem megoldás mindenben. Szükségünk van erre is. Egy meghitt közelség, ez csodálatos. El kell gondolkodnunk ezen is, hogy a legtöbbször a házassági hűtlenséget, ha kint a világban megnézzük, hisz a Krisztusban, amikor bekerültél, akkor a Krisztus igényei szerint, illetve elvei szerint próbálsz élni, szeretsz, és a házassági hűtlenség távol áll tőled. De ha megnézzük a kinti házassági hűtlenséget, nem is annyira a szexuális kalandvágy okozza, hanem egy érzelmi, hogy a másiktól kapjon szeretetet, kedvességet. Ez nem mindig a szexualitásban fog megnyilvánulni. Szüksége van a másik kedvességére, hogy a másik észreveszi rajta a jó tulajdonságot. És erről elfeledkeztünk manapság. Az ige beszél arról, hogy igenis építsük egymást. Így módon is. És ez nagyon fontos. Oszd meg a másikkal a gondjaidat, oszd meg a szeretetedet, oszd meg azt, ami benned van. Hát persze ne úgy, hogy jól megverjük egymást, vagy belerugunk, vagy ilyesmi, kutyába, macskába rossz kedvünk van. Én most arról beszélek, hogy két ember kapcsolata hogyan tud elmélyülni, és boldogabbá válni. Mély barátságra tudunk egymással eljutni, ha közelebb tudunk mindennel kerülni.
ezt megosszuk. Mindegy, hogy hány éves házas vagy. Mindegy, hogy hány éves kapcsolatban vagy. Mindenkinek szüksége van. Persze az az, hogy ne csak azt gondolja, hogy ó, hát nekem szükségem van, én vagyok a nő. Hát a férfi ugyanolyan ember. Azért, mert ő a férfi. Ő viseli a koronát, ő a feje a családba. Neki ugyanúgy szüksége van. A feleségének a gyöngétségére, a szeretetére, a szerető simogatására. Mindannyian emberek vagyunk, és szükségünk van a másiknak, még így állat is szereti. A cica is doromból, figyelitek, amikor elkezdjük simogatni, amikor a szeretetünket kiárasszuk. Mennyivel inkább két ember kapcsolatába. Azon kívül a gyermekeinknek is egy példamutató életet mutatunk meg ezzel a fajta élettel. Hatalmas változást fog hozni az életünkbe. Nagyon sokszor ahhoz, hogy együtt tudjunk menni, élni, lépni, néha le kell mondanunk bizonyos dolgokra, hogy mondtam, hogy meg kell hallgatnunk a másikat. Lehet, hogy még talán egy meccsre is el kell menned a férjedért. De megéri, hidd el, mert egy közös élményetek lesz. Osztoznunk kell egymás dolgaiba. És nagyon lényeges és nagyon fontos, hogy gondolkozz el, hogy a társad talán miben szenved hiányt, hogyan is építhetnéd őt. A szeretet épít. Melyik oldalán, vagy melyik az a terület, ahol meg tudnád őt dicsérni, nagyra értékelni, és hogyan is tudnád kifejezni az elismerésedet az ő élete, vagy munkája iránt. A férjek mutassák ki a feleségnek, hogy ő milyen drága a számukra, és ugyanígy a feleség a férjnek, hogy a legfontosabb a számunkra. És érdeklődnünk kell egymás iránt. Ugyanígy van ez a kapcsolatainkban is. Ha valakit évek óta nem hívtam fel, akkor gondolhatjátok, olyan nagy érdeklődés nem lehet az életünkben. De bizony a sűrűn felhívom az illetőt, és bizony vigyázok minden kapcsomra. Én legalábbis így építem. Én vigyázok a kapcsaimra. Vigyázok a kötéseimre. Mert tudjátok, ha egy tűz kialszik, nagyon nehéz újra begyújtani. De amikor picit kezd már úgy lelankadni, és újra rádobunk, akkor az újra feléled. Vigyázzatok! Ne engedjetek, elmúlnak kapcsolatok, elmúlnak évek, és sokszor elteltek keserűség gyökere kezd fölnövekedni, és mennyivel inkább boldogan élhetnénk egymás mellett, azokban a kapcsokban. Azt mondom, hogy inkább a legudvariasabb módon kéne, hogy viselkedjünk egymással, ne fizessünk gonoszért a gonosszal, gyalázkodásért a gyalázkodással, hanem ellenkezőleg áldást mondjunk, hisz arra hivattattunk el, hogy áldást örököljünk. Mert aki szeretne örülni az életnek és jó napokat látni, óvja nyelvét a gonosztól és ajkait, ne szóljanak álnokságot, és forduljunk el a gonosztól, és jót cselekedjünk. Keressük és kövessük a békességet, mert az Úr szeme az igazakon van, és füle az ő könyörgésen. Áldás utalma meg lesz nekünk, és áldásosan viselkedjünk egymással szemben. El kell fordulnunk a gonosztól, ne fizessünk rosszért rosszal. Áld és ne átkozd azt, aki bajt okozott neked. És légy megértő a társaddal, és élj harmóniába vele. Ne gondoljuk, hogy néha mi is nem biztos, hogy jobbak vagyunk, mint a társunk. És hajlamosak vagyunk meglátni azt, hogy a másiknak a szálkát és a magunkébe a gerendát nem. Senkit nem akarok vádolni, hisz mindnyájunk életébe előfordulnak kisebb-nagyobb törések, de ne viselkedjünk büszkén, ne legyünk önteltek, és gonoszért ne fizess gonoszért, gonosszal. Amennyiben rajtad függ, ne vágj vissza sose. És inkább tekerekedj felül a jóval. Dicsérd, még egyszer mondanám, amikor nincs rajta dicséretre méltó, és a férj már akkor nem fog félni a feleségtől, vagy fordítva, a feleség se fog a férjtől. Mindannyiunknak szüksége van bátorításra, és mondj ki jó dolgokat felőle, és légy különösen kedves feleséggel, férjel, hisz ők a legjobb barátaink, velük élünk, együtt vagyunk velük. És bizony, a férj mondja, hogy szeretlek. És ha ezt akarod hallani, feleség, akkor dicsérd a drága férjedet. És így mindketten boldogabbak lesztek. Az élet jobb lesz a számotokra.
A Biblia mondja, hogy a férjnek és a feleségnek egy akaraton, szeretetbe kell lakozni. És Isten csak így tudja az imáitokat meghallgatni. Ha egy szerelemmel teli házasságra vágyodsz, akkor ne engedd meg magadnak az önsajnálatot, a sértődést, a harag luxusát. Mert ha úgy döntesz, hogy ragaszkodsz a rossz érzésehez, ez megbénítod a házassági kapcsolatodat. A normális ember azt szeretné, hogy boldog legyen, egészséges és szerelemmel teljes. Sokan nem tudják, hogyan kell megbocsájtani, és úgy gondolják, hogy ez valami nagyon komplikált dolog, hogy ezt aztán már nem lehet megbocsájtani az én házasságomba, vagy az én kapcsolatomba, de mindig van megbocsájtás. Sokszor van, hogy magunk mellé állítunk valakit a mi észérveinkkel, és azt gondoljuk, hogy a másikban van a hiba. És én is rájöttem ma valamire, nem a házassággal kapcsolatban, hogy jobb inkább magamba keresni a hibát, és más nem okolni. Ő is biztos, hogy jót akar, csak talán túl buzgó volt, vagy nem ismerte Isten időzítését és indítatását. Lehet, hogy van, aki azt mondja, hogy az érzelmei irányítsák, hogyha az érzelmeid irányítanak, nem vagy hitbe, az imád hatástalan. Úgyhogy nagyon vigyázzatok, meg kell bocsájtanunk. És amikor mi a legtöbbször ugye ide lyukadunk ki, hogy azt mondjuk, ó, én nem tudok megbocsájtani, nem tudom a múltat megváltoztatni, de az igazságot, ha megismered, szabaddá tesz. És bizony, meg kell tudnunk bocsájtani egy házasságba. Isten nem kér tőlünk többet, mint amit meg tudunk tenni. És ha azt mondja, hogy egy nap akár 490-szer is meg kell bocsájtani, persze néha hit kell ahhoz, hogy egyszer is meg tudjunk bocsájtani. De a megbocsájtás 3 lépésből áll a házasságodba, szabad akarata vagy a partneri kapcsolatodba. Szabad akarattal döntsd el, hogy megbocsájtasz. És tudatosan úgy szabd magad, amit az Úr helyesen mutat a Bibliába. Engedd el az adósságát a másiknak. Megbocsájtol, és törekedj, hogy békességben légy a kapcsolatodban. És ne engedd, hogy a keserűség gyökere kárt okozva, akár meg az egész környezetedet, a családodat megbénítsa. Mert lehet, hogy a saját választásod miatt szenvedsz, addig, amíg el nem határozod, hogy végérvényesen megbocsájtasz. Mert te választottad azt, hogy nem bocsájtasz meg az illetőnek. Mert valami olyat tett ellened. És lehet, hogy nagy dolgot kell megbocsájtanunk, lehet, hogy évek apró sérelmeit összegyűlve, amely óriási hegyé és ellenségeskedésé vált az életedbe. És természetesen valamilyen árat fizetned kell érteni, de Istennek sokkal többe került, hogy megbocsásson. Ugye? És Jézust adta értünk. Tehát amikor te úgy döntesz, hogy megbocsájtasz a férjednek, a feleségednek, akkor teljes szívedből, mindenre kiterjedően belépsz Isten országába. Azt elfelejted. Akkor holnap nem hozod elő újra azt a dolgot. Bármi volt. Mindegy, hogy mi volt. Elfelejted egyszer és mindenkorra, mert megbocsájtottál. A szeretet és a megbocsájtás kéz a kézbe jár. Ha feltártad Jézus a nagy orvos előtt a sebeidet, az ő szeretetét ráöntötte, és egyszerűen többet már azt a szúrás nem lehet szúrás. Vesd ki a szívedből azokat a tüskéket. Nincs olyan érzelmi seb, amit az Úr ne tudna meggyógyítani, ha te eldöntötted, és én, hogy megbocsájtunk. Meg kell bocsájtanod, de nem tud más helyetted megbocsájtani, neked kell. Semmilyen gyűlölet ne tartson fogva, ha szabadságot választod. A szeretet egyszerűen megfogja változtatni az egész légkört. Bocsáss meg, és ez nagyon fontos. Soha többet ne hánytorgass se az illetőnek, sem másnak a hibáit. És ha utólag még eszedbe jut, akkor azt mondom, hogy egyszerűen mondd az ördögnek, hogy én erről többet meg nem emlékezek. Lefutott víz. És szentelj erre időt, hogy kilépjél ebből a nehézségből. Ha megbocsájtottál, akkor meg fog történni a változás. A viselkedésedet mindenki észre fogja venni. És megbocsájtani annyit jelent, mint örökre elbúcsúzni a múltbeli fájdalomtól,
és megszabadulni a hatásaitól a jelenbe. Megbocsájtani. Lehet, hogy valaki nem fogadott el minket. Annak is meg kell bocsájtani, mert a következő kapcsolatodban kudarcként fogod megélni. Ha valaki elutasított, elváltál, elengedett, úgy élted meg, hogy te aztán nem kellett és senkinek. Ilyen nincs. Isten alkotása vagy. Isten szeret egy gyönyörű gyermeke. Ez gát és akadály lehet a következő pár kapcsolatodban, ha elváltál, ha egy válásból jöttél ki. Soha ne engedd meg magadnak ezt a luxust, hogy én félértékű vagyok, mert valakinek nem kellettem. Isten szemébe teljes értékű vagy, és önmagad szemébe is teljes értékű kell legyél. Isten alkotása. Nem lehet. Úgyhogy, ha tegnap elrontottuk a rántást, az nem azt jelenti, hogy ma is elrontsuk. Ma úgy állunk neki, hogy a legjobb társat kapjuk meg. A megbocsájtás kezdődjön veled, ez nagyon lényeges, nagyon fontos. És ha hajlandó vagy megbocsájtani, lemondani a negatív viselkedésről, Isten mennyivel inkább képes lesz. Még egy kényes témát szeretnék előhozni. Isten azért teremtette az embert, hogy szaporodjatok és sokasodjatok, 1 Mózes 1.28 mondja. A szex azonban sokkal több, mint az emberiség fennmaradását biztosító szaporodásnál. Egy örömforrás és fizikailag feloldozást is ad. A férfit és a nőt Isten azzal a képességgel és teremtette, hogy szexuálisan is egy személye legyenek. A házaspárnak tisztába kell lenniük, hogy ne érezzenek gátlást a kölcsönösen együttes szerelemben. A kapcsolat egy kiteljesedett, szeretetteljessé kell, hogy váljon. A házas életre is gondot kell fordítani. Rengeteg házasságot láttam ez miatt szétmenni. Ez legyen figyelmes, következetes mód, és imádkozni kell érte. Sok házasságot látom zátonyra futni, egy beteljesületlen házasság, házas élet következtében. Pál apostol, hogy igeileg alá támasszam, 1 Korintus 7:1-5. Amíg felől pedig írtatok nékem, jó a férfiúnak asszonyt nem illetni. De a paráznaság miatt minden férfiúnak tulajdon felesége legyen, és minden asszonynak tulajdon férje. A feleségének adja meg a férje köteles jó akaratot, hasonlóképpen a feleség is a férjének. A feleség nem ura a maga testének, hanem a férje. Hasonlóképpen a férj sem ura a maga testének, hanem a felesége. Ne fosszátok meg egymást, hanem ha közös akaratban bizonyos ideig, hogy ráérjetek a böjtölésre és az imádkozásra, azután ismét együvé térjetek, hogy a sátán meg ne kísértsen titeket, mivel hogy magatokat meg nem tartóztathatjátok. Értelmezi a férj-feleség természetes együttélését, ugye? A paráznasság, a házasságtörés elkerülésé, ez a jó házasság a legjobb út. Ez egy olyan híres prédikátor írta le, aki 50 éve házasságban van. A férj és feleség jó akarata, gyengét megértése legyenek egymáshoz, akár a házas életben is. Találkoztunk olyan mély daganatos asszonnyal, aki ennek ellenállt. Egy bűntudat alakult ki benne. Biblia tiszteli, hogy harmonikus házas életet folytassanak. Természetesen a böjtölnek és imádkoznak, közösen megegyeznek, ez természetes. Tehát egy egymás iránt való gyengétség. Ha kimutassák, ez egy egészséges dolog a boldog házas életben. Úgyhogy erre mindenképpen szerettem volna kitérni, miután az asszonynak tanítottam erről, eltűnt a daganat a méhéből. Két daganat is volt. Úgyhogy nagyon kérlek benneteket, hogy ne mondjátok azt, hogy nem tudok kijönni a feleségemmel, a férjemmel, nem tudom megfegyelmezni sem ezt, sem azt, és nem tudok megbocsájtani. Nem tudok, és nem akarom. Egyedül tőlünk függ, hogy felépül-e a szeretett házunk. És a bölcs ember maga építi a házát.
és aki megháborítja az ő házát, annak öröksége szél lesz, a példabeszédek 11:29. És az Úr tud nekünk sokkal többet is adni. Egymás épülésére és vigasztalására legyünk, és építsük egymást. A feleség az otthon királynője és a szeretet központja. A férj pedig a család prófétája és papja, így is mondhatnám. A gyerekek pedig szeretetből születtek, és ez csodálatos. Úgyhogy ne kritizáljuk egymást, amíg nem csináljuk mi magunk jobban. Ne kritizáljuk ugye a Pétert, amíg mi magunk nem jártunk vizen. És a férj, vagy ne kritizáld a feleséget főztjét, amíg te nem főzöl jobban. A feleségek meg ne kritizálják a férjet, ha meccset néznek, ha nem olyan vonzó a külsejük. Úgyhogy azt tudnám mondani, hogy kérlek, ha senkinek nem akartam bántódást okozni, annyit szerettem volna mondani, hogy ne kell értsük, hogy lehet veszekedéstől, meg nem bocsájtástól mentes életet élni, amely szeretettel és békességgel teljes. És az otthonunkban a szeretet kell, hogy működjön. Legalábbis meg kell tennünk ennek érdekében mindent. Lehet, hogy te leszel az, aki megteszi a kezdő lépést, valakinek meg kell tenni, mert ha várunk valakire, hogy begyújtsa a kályhát, lehet, hogy néha hidegben maradunk. Valamelyikünknek meg kell tenni, ezért szálljuk oda magunkat Isten szeretete, hogy teljessé váljon a szívünkbe, és uralmat vegyen az életünkbe, házasságunkba, kapcsolatainkba. Higgyétek el, hogy nincs az a kihűlt tüszely, amit életre ne lehetne kelteni. Akarat kell hozzá, és szeretet. Úgyhogy kérlek, hogy bocsássatok meg most már a környezetednek, bárminek, akár önmagadnak is, ha bármit elrontottál a házasságodban, vagy a kapcsolatodban, és ha elváltál, akkor se okold magad. Lehet, hogy azt mondanád, hogy most másképp csinálnám a mai fejjel. A következő, hisszük, hogy sokkal jobb lesz. Kérd meg az Urat.